meg se haltak, bántanak, senkinek se hagyd magad, sose add fel a vágyaidat, őrizd meg az álmaidat. Bármit hallasz, légy erős, hétköznap is lehetsz hős, segít majd az érzelem, tiéd lesz a végtelen. Gyere velünk és légy szabad, mindig vállald önmagad, ne hidd el azt, hogy nem lehet, büszkén éld az életed. Gyere velünk és légy magad, nem számít, hogy mit mondanak, ne szégyeld azt, hogy élvezed, csak a tiéd az életed. Az sem baj, ha elhiszed, és az sem baj, ha nem. És most átadom a szót Kocsi János polgármester úrnak. Köszönöm szépen. Engedjétek meg, hogy ülve maradjak, mert egy kicsit megrokkantam. És aztán táncon se veszek részt. Azért nagy tisztelettel köszöntöm a Katica Klubnak a tagjait. Külön köszöntöm Cervan György országgyűlési képviselő urat, államtitkáridat, aki a térségünk képviselője, ugye. Külön köszöntöm a meghívott vendégeket, önkormányzat intézményének vezetőit, kormányhivatal elnökét, itt el van bújva, nem nagyon láttátok. Én szeretném megköszönni ezt a 7 évet, amit eddig együtt töltöttünk, hisz a ti segítségetekkel tudtuk az önkormányzatnak a működését végbevinni. Ugye itt az első évtől, amikor megkaptuk ezt a lehetőséget, akkor egy rendezetlen kisváros volt, és nem voltak rövid, közép, hosszú távú tervek ahhoz, hogy megvalósuljanak itt különböző beruházások. Én azt gondolom, a visszajelzések azok, hogy egy igazi kisváros épül Nagykátán, és amit lehetett eddig megtettünk mindent, úgy, hogy az elmúlt időszakban néhány évben csak ilyen maradványpénzek voltak, hisz a következő évben egy új uniós pénzügyi ciklus indul, 2014-től 2020-ig, amikor minden zsáktele lesz pénzzel, és itt ezeket a rövid és középtávú terveinket akkor, hogyha Cervan úr megígéri, hogy támogatni fogja, akkor megint egy nagyot tudunk előre lépni a város életében, és akkor igazi kisvárossá zárkózhatunk fel itt Nagykátán, arra, hogy mindannyian büszkék lehetünk városunkra. A következő időszakban 3 választás lesz, ugye? Ezért Nagykátán 4, ugye, mert Szabó Gyuri meghalt, és az januárban lesz egy első időközi választás, és utána követi majd a 3. Ezért nagyon kényes dolog az, hogy mi a nyugdíjasainkat, akit eddig is megbecsültünk, és ezután is meg fogunk becsülni, hogy azért nem fogunk többet adni, hogy nehogy azt higgyétek, hogy azért kapjátok, hogy támogassatok bennünket. De azt, amit ebben az évben megkaptatok, tehát a jegyekre gondolok, a fürdőjegyet, ami az idei évben ugye egy új volt, ezt a jövő évben is nagyon merem remélni, a képviselőtestület tagjai is támogatni fogják. Meg én magam is támogatni fogom. Hát az úttörő tábor ugye az jár, a Mátra, az a fiatal korunk emléke, ugye. És hát azon kívül még lehet, hogy fogunk okozni 1-2 meglepetést, és nem baj, hogy mit mondanak rólunk, hogy mi nyugdíjasokat meg akarjuk venni,
valamit. Tehát, hogyha újat teszünk, akkor ezt tényleg nem azért tesszük, ugye, mert nagyon jó kapcsolat alakult ki itt közöttünk, de azt fogják mondani hogy rólunk, hogy hát ezek megint kedveskednek a nyugdíjasoknak, hogy ránk szavazzanak. Hát én azt mondom, hogy tessenek ránk szavazni, és mindenki és akkor itt vége is van. Akkor szeretném megköszönni a figyelmüket, és nagyon kellemes karácsonyi ünnepeket, boldog új évet, és szép év búcsúztatót kívánok mindenkinek. Köszönöm, hogy itt lehetek.